Gergely vagyok, húsmestere. Jelenleg a Bonafarm mezőgazdaság újmajori telepén vagyunk, ahol 1400 koca van. Húsmesterként azért felelek, hogy a telepről kiváló alapanyag kerüljön ki. A telepnek nagyon magas állategészségügyi státusza van, mivel a 7 legnagyobb gazdasági kárt okozó betegségektől mentesek vagyunk. A telep 3 nagy különböző zónára osztható, a fekete, szürke és a fehér zónába. Csak az ember úgy tud belépni, hogyha teljesen leváltja a ruháját, lekőzik, lefürdik, és mi adunk egy teljesen új ruházatot neki. Ennek az a célja, hogy a malacokat óvjuk ezzel is, hogy semmiféle különböző betegség ne kerülhessen be a telepre. Azok otthon sem tarthatnak jószágot, mivel azzal már megkockáztatnánk azt a lehetőséget, hogy ők otthonról befújtolják a betegséget. Mindenhol rácsozat van, annak érdekében, hogy a jószágok csak a legrövidebb ideig tartózkodjanak a bélsár mellett. Ezt a bélsárat a környéken lévő földekre juttatjuk ki, ami nagyon fontos tápanyag az ott termelt növények számára. Fontosnak tartjuk azt, hogy malacaink stresszmentes környezetben nőjenek fel, így húsuk is jó minőségű lesz. Egy számítógépes rendszer segít nekünk abban, hogy a malacok mindig azt kapják, amire nekik pont szükségük van. Bonafarm cégcsoport előnye az, hogy az általunk termesztett növényekből saját takarmányt tudunk előállítani. A takarmány ágazattal nagyon szoros az együttműködésünk, azért, hogy a legjobb takarmányt tudjuk biztosítani jószágainknak. Kezdjük el azt a példát, hogy veszünk sportautót. Sportautóba és mindig a legjobb üzemanyagot rakjuk, a legjobb sofőröket rakjuk, és a legjobb pályán rakjuk. Itt a Bonafarmnál, itt a telepen ugyanezt történik. A munkámat azért szeretem, mert az eredménye mindig kézzelfogható. Ezért szeretem a fiasztalót, ahol az ember a munkájának az eredményét azonnal látja. A kocákat mindig és feltétlenül termekbe hajtjuk be, éppen ezért egy speciális kocasamponnal mosjuk őket, mindig élveznek. A gondozó és a jószágok közti kapcsolat nagyon erős, már az ajtózásból megismerik a saját gondozóikat. Ennek a programnak a segítségével tudjuk nyomon követni a malacokat a születéstől egészen az értékesítésig. Pontosan percről percre látjuk, hogy mi